Sziasztok! Majd kaja. Rég nem volt videó. Ez azért volt, mert lusták voltunk bármit itt csinálni. Nem történt velünk semmi. Nem? Visszatértünk egy üdítőtesztel, ráadásul megint a Szent Királyi ásványvízteszt. Lime és chili ízű. Ja, ez most más, mint ami a múltkor volt, az már nem emlékszem milyen volt. Majd nézzétek meg arról is a vidit, de ez most egy új ízű. Azt mondom, citromos volt. Ja, az valami citromos volt, de ez most chili lime. Chili lime. És nekem eszembe se jutott volna levenni a polcról. Nem is vettem észre, de Szabi meglátta és azt mondta, hogy hát ezt ki kell próbálni. Valószínűleg szarabb, mint az előző. Biztos. Szóval most megnézzük, hogy tényleg szarabb, mint az előző. Be is semmi cukor, semmi édesítőszer. Ja. Szarízű, valószínűleg. De... Hát meglátjuk, figyelj. Chips, de jó volt. Chipsben nem rossz, az tudkó. Meglátjuk. Hát akkor... Ja. Isten. Jó. Amúgy az illata az jó. Kicsit ennek is ilyen mosószer. Ez jó. Ez viszont jó. De semmi chili. De a végén érzed a chilit. Nem érzem. Nyerd le. Én eddig is csípőset ettem, lehet amiatt nem. Az lehet, de én érzem. Hát egy kicsit igen, egy nagyobb kortnál. Ez amúgy... Kurva szar az utóíze. Ez, az ez elején nem sokkal rossz. ihatóbb amúgy. Amúgy lehet a kaja miatt. Nem. Félreértés ne essék, kurva szar. Tehát ez a chili nagyon felesleges bele. Szerintem És hallod, meg van jelölve, hogy enyhén csípős. Ezek csípős üdítőket fognak csinálni akkor? Ez ki a faszomnak volt az ötlete? De komolyan, élelmiszermérnököket, meg marketingeseket fizetsz ezért? Bazd meg. Ez nagyon gatya. Ha végül is megvettük szóval. De csak azért trasheljünk rá, tehát soha büdös életben nem veszünk többet. Nekem ez szerintem nem szar, hallod. Mondjuk nem tudom, lehet csak így kajához, kaja után. Az eleje jó, az eleje az olyan, mint egy lájmos víz, mint hogy egy citromos vizet innál. Citromos víz az jó. De utána jön ez a chili, ami nem tudom. Én a chilit nem érzem, esküszöm. Szerintem egyszerűen elbassza. Majd csak egy ilyen sima citromos vizet innék, az kurva jó. De volt ebből sima citromos és az szar volt. Igen. Sima lájmosat kéne csinálni Szent Király, nem kéne erőltetni ezt. Én nem tudom, én a chilit nem érzem rajta valahogy. Egyszerűen. Ez nem esik jól. Hát nem tudom. Kókuszvíz se jött be. Ja. Ne vegyetek ilyet, még megkóstolni se. Szerintem még kóstolás meg ilyen. Mindenféleképp. Én nem ajánlom még arra sem. Pénzkidobás, vegyetek valami finoman. Vegyetek tényleg valami jó citromos vizet, vagy jó lájmos vizet, vagy valami, de ne ezt. Szerintem ne ezt, ez teljesen fölösleges. Te akkor ajánlod azért egy kóstolásra? Nem tudom. Én elhiszem neked, hogy szar, de... De érzed, te tudod neked milyen. Nekem nem csíp utána. De szerintem csak azért, mert csípős kaját ettem. Ja. Amiatt így... Ez lehet. De a lájmos rész az finom. A lájmos része az eleje, az kurva jó tényleg, tehát hogy ez egy kurva jó lájmos víz. Ahhoz képest, hogy nincs benne cukor, ahhoz képest... Ja, azért mondom, ez perfect lenne, nincs benne semmi szar, csak egy kis valami citrus, meg víz, tök jó, refreshing. Nem tudom, én amúgy az a baj, nem tudom, hogy kinek a kezébe tudnék egy ilyet elképzelni. Te sétálsz az utcán, vagy ott vagy egy fesztiválon, vagy egy házi buliba, és ki a faszom inna ilyet önszántával, amikor minden más lehet inni, ki a faszom iszik ilyet. Tehát, hogy valami nem tudom, ilyen, akik ilyen Imagine Dragons hallgatnak, meg Punani Massifot, vagy mi? Az ilyen 38 éves szinglik? Vagy nem vágom. Ja, ez ilyen szar conversation starter. Vagy mit iszol? Egy ilyen chili lájmos Szent Királyt. És hogy így abszolút seggalsznak nézel ki már rögtön. Hát igen. Szerintem egy kóstolás meg Hát akkor a verdikt az, hogy szar. De egy kóstolás meg, de úgy tényleg szar. Igen. Ja. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Írjátok meg a véleményeteket, ha esetleg megkóstolnátok. Meg hogy mi legyen a kövi kóstolás. Igen, meg leginkább azt írjátok meg egyébként, hogy ki tudtok elképzelni, hogy egy ilyet iszik. De komolyan.
mert ötletem sincs. Vagy hát lenne, csak nem akarok tresselni most így embereket. Ja, jó. Majd a kommentekben. Ja, majd a kommentekben ott. Ti leírjátok ki innen ilyet. Nyugodtan mehet a trashelés. Ja. Köszönjük, velünk tartottatok, sziasztok!